Sziasztok, Bede Csilla vagyok, az IVI-nek az Ériel Jóga és Fitness oktató képzés vezetője. Szeretnék egy kicsit bemutatkozni, valamit elmondani neked, hogy miért is jó ez a képzés, mit ad neked. Amikor általános iskolába jártam, akkor kickboxoltam, utána 20 éves koromban elkerültem egy aerobik órára, ami nagyon magával ragadott, és utána folyamatosan sportoltam. Mindig jártam különböző csoportos órákra, valamint konditermekbe, és amikor megszületett a második gyermekem, akkor felkértek egy helyettesítésre valakit, hogy helyettesítsek egy aerobik órán, és akkor fontosnak találtam azt, hogy elmenjek először is egy képzésre, és elvégeztem az IVI-nél az első csoportos fitness oktatói képzést, és elkezdtem aerobik órákat tartani itt Vecsésen, ahova költöztünk. Közben elvégeztem a jóga oktató képzést, ugyanúgy az IVI-nél. Folyamatosan csináltam ezeket az órákat, először csak kicsiben haladtam, béreltem termeket, vagy alkalmazottként dolgoztam, és azt kezdtem el érezni, hogy jó lenne egy saját terem, úgyhogy gyűjtögettem, és sikerült megvásárolni egy 100 éves házat. Nagyon le volt épülve szegényke, úgyhogy fel kellett újítani, és már volt egy vendégköröm, akiket tudtam invitálni az új helyre, és akkor jött velem szembe először, hogy létezik olyan, hogy Ériel Jóga. Elmentem egy Ériel Jóga képzésre is, és nagyon beleszerettem, úgyhogy elkezdtem ezt is tartani. Amikor már megvásároltuk ezt a kis házikót, akkor figyeltem arra, hogy nagy legyen a belmagasság, hiszen az Ériel Jógához kell egy magasság is. Az IVI-nél még több képzést is végeztem, mint például a funkcionális tréner, a Covid alatt nagyon-nagyon szerettem. Az Ériel Jóga nagyon-nagyon népszerű, először csak így a jogás világban indult be szerintem, valamint hát a légtornában is használták természetesen, de amit én láttam, az az, hogy az Ériel Jóga nagyon beindult, és a jogások körében vált ismertté először. A fitness világában is lehet használni az Érielt, ezért is adtuk azt a nevet ennek a képzésnek, hogy Ériel Jóga és Fitness oktató képzés, mert nem csak a jogát tanuljuk itt meg, hogy hogyan végeztessük el a vendéggel, hanem fitness órákat is tudunk tartani. Nagyon-nagyon sokrétű ez az egész világ. Lehet a hammockot magas állásban használni, lehet térdmagasságban, nagyon sokan használják pilatesre például segédeszközként, illetve lehet nehezítésnek is használni a hammockot, erősítésnek is lehet használni, bele is lehet lazulni, rehabilitációnak is nagyon-nagyon jó, hogyha valaki sérülésből épül fel, akkor természetesen egyéni órát kell tartani, hiszen nagyon fontos az, hogy odafigyeljünk és személyre szabott feladatokat adjunk a vendégünknek. Gyerekjóga oktatóként is dolgoztam, és nagyon szerettem a gyerekeket is belevinni ebbe a világba. Hihetetlen, hogy mennyire mozgékonyak tudnak lenni a gyerekek, és nagyon szeretik ezt az Érielt, a levegőben való mozgást, úgyhogy gyerekjogába is be lehet építeni az Ériel Jógát és fitnesszt. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy ha edzőként dolgozol, akkor folyamatosan képezd magad, és én ezt próbálom tartani, folyamatosan képzem magam, személyes oktatásokon és online oktatásokon is részt veszek. Az Ériel világában 3 képzést végeztem el, 2 magyarországi és egy nemzetközi képzés. Nagyon-nagyon szuper volt, mind a 3 nagyon-nagyon sokat adott nekem. Mindenhol valami más tanultam, ami segített abban, hogy még jobban tudjam segíteni a vendégeimet a fejlődésükben. Nagyjából olyan 20 év jogás és sporttapasztalattal, valamint a gyakorlati tapasztalattal, amit a vendégeimmel is végeztem. Összeállítottam ezt a képzést, van benne pilates, van benne jóga, fitness, kardiózunk is egy kicsit, és szeretettel várlak. Hogyha szeretnéd bővíteni a repertoárod, hogyha a pilatest szeretnél csinálni, hogyha a jóga oktatásod szeretnéd egy kicsit változatosabbá tenni, hiszen a hammock segít is bizonyos pózokban, nehezít is.
Hogyha fitness világából jössz, akkor is nagyon-nagyon sokat tud neked adni ez a képzés. Tudod bővíteni a vendégkörödet, el tudsz rugaszkodni a talajtól, kihívásokat találhatsz magadnak, erősítésben is azt fogod észrevenni, hogy olyan izmaid vannak még, amik fejlődőképesek, amire nem is gondoltál. Bármely korosztályt szeretettel várok, fiatalokat, pályakezdőket, szenior korosztályt is szeretettel várlak.